Nagy szeretettel köszöntöm az egybegyűlteket. Egy rapid teszt következik itt a Mobil Arena YouTube csatornáján, amelynek alanya az előttem elhelyezkedő dobozból már kiszedett Motorola G77, vagy Moto G77, ha úgy tetszik, ami egy középkategóriás jószág, és abszolút frissnek számít a piacon. És ugye ez a G szériának hát mondhatni mostani csúcsa, mert G87 még nincsen. Ennek a telefonnak van egy európai ára, ami kb. 300 euró, és van egy magyar tervezett ára, ami ilyen 125 000 forint, az ugye nagyjából egálban van az eurós árral, de az a nagy megérésünk, hogy ez az ár, ez egy kicsit sok, és mindjárt elmondom, hogy miért. Az első dolog, amit tudni érdemes ebbe a témába, hogy ez egy 8 GB RAM-mal és 256 GB belső tárhellyel szerelt masina, ami hát alapvetően oké, ebben az árszegmensben ez rendben van, és hogyha megnézed a külsejét, akkor is azt mondod, hogy hát ez azért nem néz ki rosszul. Tipikus Motorola egyébként, ami azt jelenti, hogy nem ilyen hirtelen bukkan fel a kamerasziget, hanem szépen finoman van elhelyezve a hátlapon, korrektül van összerakva, tényleg jó a színe, ugye a Pantonnal van a Motorolának együttműködése, és az összes lényeges gomb és kapcsoló az meg van rajtva így első ránézésre, plusz ugye van egy relatív nagy kijelzőnk, ami nagyon szépen kitölt ezzel alapot, ez egy 6,78 hüvelykes AMOLED panel, 120 Hz-es frissítésre képes, és a Full HD-nál egy nagyon picivel nagyobb felbontást tud nyújtani, viszont ugye hát nem adaptív a frissítés, szóval 60, 90 és 120 Hz között változik, és bár ugye PWM-mel sötétít el, de be lehet kapcsolni a DC dimminget rajta, amivel hát ugye a fejfájósabb típusú felhasználóknak lehet, hogy jobb lesz a használat. Fényerőben sincsen vele semmi gond, szóval, hogy hozza azt, amit egyébként ebben a kategóriában elvárhatunk, tehát ez egy korrekt kijelző, azt tudom mondani. Szóval egy első blikre így külsőre, meg kijelző kapcsán azt mondod, hogy ez oké. Hát ugye az van, hogy be is kéne kapcsolni, meg is kéne nézni, ugye minden napok során mit gurít ez a telefon, és ebben az esetben viszont van csalódás érzésünk, és ez kapcsolódik kapásból ahhoz, hogy milyen hardware van benne, mert ez egy Dimensity 6400-as MediaTek chipset, és ez egy 6 nanométeres chipset, és már elég régi. Nem csak, hogy régi, hanem eléggé lassú is, szóval ez egy lomha berendezés, ami azt jelenti, hogy így az átlag hétköznapi feladatoknál nem lesz zavaróan darabos, de amikor egy kicsit többet vársz tőle, akkor már előjönnek a hardware korlátai. Egyrészt előjön multimédiában, hogy ugye például nem tud 4K videót fölvenni, vagy abban, hogy az a 108 megapixeles kamera, ami mögötte van, az láthatóan küzd a hardware vele, hogy feldolgozza az információkat belőle. Másrészt pedig hát, hogyha kicsit komolyabb játékokkal akarsz játszani, akkor azt vagy csökkentett grafikával tudod megtenni, vagy pedig nézheted a szaggatást. Szóval, hogy ez egy gyenge hardware. Nem csak magához a telefon egészéhez képest, hanem az árkategória többi versenyzőjéhez képest, és csak egy példát hadd mondjak oda, ide a Poco F8 Pro, az nagyjából ebbe az árszintben van, és duplán-triplán gyorsabb és erősebb, mint ez a Motorola készülék, szóval, hogy ilyen szempontból picit ez bizony ez karcsú. És ez azért egy picit szomorú, mert egyébként így a használhatóság alapvetően kellemes, tehát, hogy van egy Android 16-unk, jön majd rá 3 főverzió frissítés és 5 év security patch, és van egy nagyon letisztult rendszerünk, ez a Motorola Moto UI nevű felülete, ami közel van a stock Androidhoz, nem nagyon piszkált bele a Motorola, amit meg belepiszkált, az általában jó, és ez mindenféle ilyen kis Motorolás apróságok van, külön biztonsági menüpont, meg Family Space, van Unplugged rész, ahol ugye teljesen offline tudsz menni, meg van egy rengeteg ilyen apró gesztusvezérlési trükk, mint a zseblámpa bekapcsolása kettős pörgés, vagy kettős suhintásra, szóval, hogy tényleg egy kellemesen használható jópofa rendszer, nincs benne túl sok bloatware, nem traktál reklámokkal, és egyébként pedig hozza az Android logikát, szóval, hogy ilyen szempontból nincs vele probléma, csak érezhetően kevés alatt a lóerő. Viszont miután ez egy relatív gyenge vas, ezért nem is tolták túl az AI megoldásokat benne, nincs benne a Moto AI, ami a drágább telefonok benne van, nincs benne dedikált gomb sem az AI-hoz, és ez szerintem inkább örömteli, mint probléma. A Gemini természetesen jelen van, hogyha akarod, ha meg mást akarsz, akkor majd leszel szíves föltelepíteni, de egyébként ez egy ilyen kulturált kiadású telefon, és tényleg így a mindennapi használatban azt mondom, hogy teljesen komfortos, csak hát nem ennyi pénzt kéne érte kérni. És ugyanez volt az érzésünk a kamera kapcsán is. Ugye itt 2 kamera van igazából a hátlapon, bár 4-nek tűnik, de abból egy a vaku,
nem tudom, díszkamera, és a másik kettőben van tényleges szenzor, van egy 108 megapixeles főkameránk, ami egy relatív nagy szenzor, és van egy, hát már papíron is igen, satnya 8 megapixeles ultraszélesünk, ebből a kettőből kell kihozni a maximumot, és becsületére váljon a Motorola, amikor megpróbálták. 108 megapixelben ne fotózzál, egyrészt hosszú az expozíciós idő, másrészt nem lesznek jók a képek, de a lebinnelt fotók, azok igazából jók nappali fényviszonyok között, széles látószöggel, jó színhűséggel, relatív sok részlettel rögzülnek a felvételek, és este sem jön igazán zavarba, ott van egy-két bizonytalanság, de még azt mondom, hogy esti környezetben is bátran elő lehet venni ezt a telefont, és elkattintani néhány képet, nem lesz vele igazán sok probléma. Ha viszont ugye elkezdett használni a digitális zoomot, és kétszeres meg háromszoros értékre mész fel, akkor az a furcsa helyzet van, hogy kétszeres zoomnál, hát nem lesz jó. Tehát láthatóan nem csinálnak semmi más, csak kloppolnak a kép közepéből egyet, aztán nesze neked kétszeres zoom. Ha viszont fölmész háromszorosra, akkor hirtelen feljavulnak a képek, ez érthetetlen, és háromszoros zoommal jobb vonalélességet fogsz, meg részletgazdaságot fogsz elérni, mint a kétszereset használnád, ez egy ilyen fura dolog. Az ultraszéles kamerával meg az a helyzet, hogy hát 80 megapixel nem lehet csodát tenni, pláne nem ezzel a szenzorral. Nappal még csak elmegy, mert mondjuk a színhőmérsékletet jól lövi be, de este teljesen elfárad ez az ultraszéles kamera, ott nem érdemes használni. A videózásnál meg ugye a hardware korlátai miatt ugye 2K a maximumod, tehát 4K-t nem tud, és 2K-ban csak 30 FPS, ha 60 FPS-t akarsz, akkor Full HD-t kell használjál, és ez a 2K videó nappal azt mondom, hogy az is korrekt így a főkamerával, és este sem annyira problémás, de azért ott már sokszor bizonytalan a fókusz, és hullámzik egy picit a kép. Ha viszont az ultraszéles használod, az már nappal is elég gyenge dinamikával rögzít, és este pedig majdnem, hogy a használhatatlanság határát súrolja. Szóval kamerában azért látszik, hogy hol volt szűk a büdzsé. Az előnapi kamerával selfiket relatív jó minőségben tudsz csinálni nappal is, este is, de videózni inkább csak nappal csináld, akkor is nagyon szűk lesz a dinamika, kiég minden a hátad mögött, szóval, hogy az nem igazán jó, este pedig aztán abszolút nem lesz nagyon használható az alapi kamera videózáshoz, de azt mondom, hogy ebben az árkategóriában nagyon sokkal többet nem is vártam volna. De tény az, hogy láthatóan ehhez a kameraszethez, főleg a főkamerához, ez a hardware egyszerűen kevés, szóval nincsen jól összepárosítva a vas, meg a kameraszenzor, és ez nem az első Motorola, amivel ezt tapasztaljuk, szóval ezt lehetett volna átgondoltabb módon csinálni. És ami egy picit szomorú, hogy a Motorola tud ennél jobb akkumulátort is, ebben a méretben is. Ez egy relatív, tényleg keskeny, légies, könnyed telefon, de nem használják itt a szilícium-karbon technológiát, hanem maradnak a klasszikus litium-ionnál, aminek az az eredmény, hogy 5200 mAh a telepkapacitása, ez ugye a tavalyi átlag, vagy a tavaly előtti átlag. Ennek megfelelően üzemidőben sem lesz kimagasló. Egy-másfél napot persze könnyedén kibír, de hát mostanában azért most már 67 000 mAh telepeket hoznak bizonyos kínai gyártók. A Motorola nem csinálta meg ezt a G77-nél, és a töltési sebességnek a 30 wattos plafonja is egy olyan érték, ami szintén kicsit kevéske ebben az árkategóriában, szóval, hogy itt sem tud semmi kiemelkedőt nyújtani a telefon. Persze el lehet mondani, és el is mondja a Motorola, hogy megvan az IP64-es minősítés, ami miatt ez relatív ellenáll a fröccsenővíznek, meg van valamennyi Miles TD810 teszten való jó szereplés, aminek kapcsán azt mondják, hogy az átlagnál picit strapabíróbb, de hát azért nem egy strapa telefon, szóval, hogy azért ne dobáljuk feleslegesen, de szerintünk ez sem menti meg ezt a telefont attól, hogy ne érezzük azt, hogy túl sok pénzt kérnek érte. És ezt nem csak azért mondom, mert hogy vannak konkurens modellek ebben az ársávban, amik jóval többet kínálnak, mint ez a készülék, hanem azért is mondom, mert tényleg az a benyomásom, hogy lehetett volna egy picit extrább ez a telefon, egy jobb akkumulátorral, gyorsabb töltéssel, talán egy picivel, nem is kellett volna 108 megapixeles, elég lett volna 250 megapixeles kamera, és már boldogabbak vagyunk, de főleg az lett volna jó, hogyha kap egy normális chipsetet, amivel nincsenek ezek a megdöccenések, lassúságok, megakadások, meg nem érzi azt az ember, hogy nem tud rajta mindent úgy elfutatni, hogy szeretné, mert állandóan hardveres korlátokba ütközik, hogyha egy kicsit is csak erőforrásigényesebb feladatokat szeretne elvárni ettől a telefontól. Úgyhogy ez ennek a készüléknek a
a legnagyobb hibája, és ezt annak ellenére mondom, hogy színazonos tok van a dobozban, hogy tényleg nagyon jól néz ki, szuper jó a hátlapnak a tapintása, nem csúszik, és nem is koszolódik, és nem is gyújtja az űrlenyomatokat, jó a készülék kialakítása, légies a forma, korrekt a kijelző, szóval fel lehet mellette sorolni pozitívumokat, de összességben mégis az van, hogy ez most egy félreárazott termék a Motorolától, és persze mutogathatunk arra, hogy hát nőnek a ramárak, ugye ez egy ilyen világszerte jelenlevő trend, de hát ugye ez a konkurenseket is sújtja ugyanúgy, már pedig az van, hogy ezt a G77-et igazából egy Redmi Note 15 bármihez képest nem nagyon tudom ajánlani, annak ellenére sem, hogy ebben egy letisztultabb, reklámmentes felület van, de minden más szempontból hát jellemzően alul marad a kategória a versenytársakhoz képest. Úgyhogy ez a verdiktünk a G77 kapcsán. Ha szeretnéd ennek ellenére többet tudni a telefonról, akkor van egy írásos tesztünk a Mobilarenán, nyugodtan nézd meg. Ha pedig úgy érzed, hogy ez egy hasznos tartalom volt, és szívesen nézni még hasonlókat itt ezen a csatornán, akkor vannak itt nagyszerű lehetőségek arra, hogy feliratkozzál. Mindenki másnak pedig nagyon szépen köszönöm a kitüntető figyelmet, tartsatok meg jó szokásotokat, és nagyon hamarosan jövünk egy következő videóval, addig is minden jót kívánok, sziasztok!